Rendben, fiúk, menjünk bulizni. Kérem a belépőket, tessék, itt van. Rendben bemehetnek, ma este bulizni fogunk. Hatti meg! Kérem a belépőket. Nincs belépőnk, csak ez. Fogd meg, légy szíves. Rendben? Deszel! Na, menjünk bulizni. Ma este buli van. Megkérhetlek valamire? Persze. Fogd meg a cigit, mert nagyon büdös. Jó van. De jó a zene, táncoljunk! Jó a buli? Persze, nagyon jó. Dedikálnák, kérem. Táncoljunk! Hip-hop, jövünk. Hip-hop, jövünk. Hé, arról volt, hogy én bontom fel a pezsgőt. De akkor bosszút állok érted, haver, hogy nem bonthatod fel a pezsgőt, még már 1000 éve ígérgeti. Jaj, ti lövöldöztök, tök menő melótok van, én meg itt unatkozok, Minecraftozok, meg játszok a Saints Row farmmal, azt nagyon lövik. Képzeld, inkább segíts, ne Minecraftozzál, vagy mit csinálsz. Na, gyere, állj fel! Hú, kösz, adnak valaki egy pisztoly, köszönöm! De, merre lőjek, nem tudom, erre lövök. Jaj, utálom ezt a melót. Na, bulizzunk. És hol a zene? Kaptok zenét mindjárt, ha ezt beleverem a fejét az üvegasztalba! Deszel! Azaz, Oleg! Kapd el! Miért nem kértetek jegyet a bulira? Au! Jaj, de utálom ezt a melót! Hé, itt a stag! Le vannak tartóztatva. Kezdődik a buli. De már nem ért véget, jó? Akkor újra kezdődik.